Jobb könyve, tizenharmadik rész. Jobb vádolja barátait. Mindezt saját szememmel láttam, fülemmel hallottam és megértettem. Én is tudom, amit ti tudtok, nem vagyok alábvaló nálatok. Ezért a mindenhatóval akarok beszélni, Istennel szemben akarok védekezni. Mert hazugságot koholtok ellenem, mindannyian mi haszna orvosok vagytok. Bár csak hallgatnátok végre, legalább ebben bölcsnek tűnhetnétek. Hallgassátok meg védekezésemet, és figyeljetek ajkam ellenvetéseire. Isten érdekében beszéltek álnokságot, az ő érdekében beszéltek hamisságot. Neki akarjátok pártját fogni, vagy Isten mellett perbe szállni. Jó vége lesz -e, ha megvizsgáltiteket. titeket. Becsaphatjátok-e, ahogyan becsapjátok az embereket? szigorúan megbüntett titeket, ha titokban személyválogatók vagytok. Nem ijedtek meg fenséges voltától, nem fog el benneteket rettegés. Jeles mondásaitok hamuba írt példázatok, sáncaitok agyak sáncok. Jobb Isten elé akar állni. Hallgassatok már el, hadd beszéljek én, bármi történjék is velem. Miért szaggatnám fogaimmal testemet, miért tenném kockára életemet? Hiszen megöl engem, nem is reménykedem, csak utaimat akarom védeni előtte. Nekem már ez is szabadítás lenne, hiszen elvetemült ember nem kerülhet elé. Azért most figyeljetek szavamra, hallgassatok magyarázatomra. Íme, előterjeztem ügyemet. Tudom, hogy nekem van igazam. Van-e, aki perbeszáll velem, akkor elhallgatok, és jöjjön a halál csak kettőt ne tégy velem. Színed elől akkor nem rejtőzöm el, vedd le rólam kezed, és ijesztgetéseddel meg ne engem. Szólj hozzám, és én válaszolok, vagy én beszélek, és te felej nekem. Mi a bűnöm? Mi a védkem? Hitszegésem és védkem ismertesd meg velem. Miért rejted el arcodat? Miért tartasz ellenségednek? Elsodort fa levelet rémítesz, és száraz szalmaszálat üldözöl, hogy így sok keserűséget róttál rám, és ifjúkori bűneimért fizetsz meg nekem. Békjót tettél a lábamra, szemmel tartod minden ösvényemet, még lábam nyomát is megjegyzed. Korhattam málok szét, mint a mojrák taruha.